Megadom a szót Horn Gyula miniszterelnök úrnak. Köszönöm szépen, tisztelt elnök úr! Tisztelt képviselők! Hát végignézem mindazt, ami megjelent erről az ügyről, vagy elhangzott. Azt tudom mondani, hogy senki se gyarapodik azzal, ami történt. Én a legfőbb gondnak azt tartom, hogy akad-e valaki, aki hitelesíteni azoknak a listáknak a tömegét, amelyek elárasztották a közvéleményt. Sőt, azon is gondolkodtam, hogy vajon akad-e tisztességes bíró, aki vállalja ezeknek a listáknak a hitelesítését. Aligha hiszem. Emlékeztetőül azt szeretném hangsúlyozni, mert megjelentek olyan bírálatok is, amelyek szerint a szocialista, vagy az egyes kormányok nem tettek ebben a tekintetben eleget a kötelességüknek. Én a következőkre szeretném emlékeztetni önöket és a tisztelt nézőket. Magyarország egyáltalán nem adós. Az átvilágításra hozzá szeretném tenni rögtön, hogy ez pártok felett álló dolog volt, annak megfelelően döntött mindig a parlament, ahogy az éppen működő kormány azt előterjesztette. Így történt ez 1994 tavaszán, amely a köztisztségeket betöltő személyek átvilágítására vonatkozott. Nos, így volt azután az a döntés, amit az általam vezetett kormány tette, és most gyakorlatilag eljutottunk oda, hogy 2005. december 31-ig végre kell hajtani a még hátralévő átvilágításokat. Hozzátenném rögtön ehhez azt is, hogy természetesen mindannyian, akik a megfelelő tisztséget töltöttek be, alávetettük magunkat ennek az átvilágítási procedúrának. Egyébként csak együtt tudok érezni azokkal az emberekkel, akiket hírbe hoztak ennek az ügynek a kapcsán. És nem is szólva azokról, akik sajnos már nem tudnak védekezni, vagyis akik nem élnek, de ott szerepelnek a listán. Az első, amit szeretnék javasolni mindebből kiindulva, hogy a beterjesztett határozati javaslatot úgy módosítsuk, hogy mondjuk ki benne, hogy a parlament hiteltelennek tekint minden olyan listát, amelynek szerzője és eredete tisztázatlan. Nem igen tudunk másképp túljutni ezeken a listák tömegén és mindaz, ami történt. A másik, amit javasolok a határozati kezdeményezésbe megfogalmazni, az az egyházakat illeti. Azt javasolom, hogy szerepeltessük ebben a határozatban azt, hogy mi az egyházak belügyének tekintjük mindazt, ami ezzel kapcsolatban történt és felszínre került. Bízzuk az egyházakra az ügyek rendezését. Nem hiszem, hogy ennek indokát nekem ki kellene fejteni. Meg kell mondanom, hogy sajnos utólag nem lehet tudni és bizonyítani az, hogy ki milyen célokból készítette és kerültek be ezekbe a nyilvántartásokba. Ráadásul viszont határozottan felmerül annak a lehetősége is, hogy igenis az alkotmányban foglalt személyiségi jogok védelmének nem felel meg a határozat tervezet, vagy meg kell erősíteni ebben az értelemben is. Azért szeretném mindezt aláhúzni, mert teljesen igazat adok azoknak, akik azt mondják, hogy nem csupán arról van szó, hogy az emberek igazságérzetét ne sértsük, és végre tegyük rendbe ezeket a dolgokat, ha még szükséges, hanem arról is van szó, ami egész Európában, sőt szerte a világban nagyon fontos elem, hogy a terrorizmus és a szervezett bűnözés elleni harc
nem nélkülözheti azokat a hálózatokat, amelyeket az ügynökök hoznak létre. Minden valamire valóban, mint amelyik tényleg komolyan veszi ország a terrorizmus veszélyét és a szervezett bűnözést, mindegyik ilyen védelmi eszközt alkalmaz, meggyőződésem szerint erre nekünk is szükségünk van. Tehát semmiképpen sem jó ezeket a biztonsági szolgálatokat gyengíteni. Nekünk árt, államérdekeknek, az ország érdekeinek árt. Hát megmondanom önöknek, hogy sok nemzetközi példa szolgál arra, hogy hogyan kell ilyen ügyeket, a múltat, hogyan kell kezelni, és miként lehet a felszakadt sebeket gyógyítani. Hivatkozhatom nyugodtan a spanyolországi és a portugáliai példára, ahol megegyezés történt a különböző pártok között, abban az értelemben, hogy ami a múltat illeti, azt közösen lezárjuk, és amire fogadalmat teszünk, az az, hogy együtt építjük az országot. Meggyőződésem szerint abban is van hiány, hogy bemutassuk, hogy mi történik mondjuk ebben az ügyben Németországban, Csehországban vagy Lengyelországban, mert szinte egyik se hasonlítható pontosan össze mindazzal, ami nálunk végbe megy. Egy biztos, sok olyan nemzetközi példát találhatunk, ha körülnézünk, amelyik azt mutatja, hogy sok helyütt más a rendezésnek a gyakorlata, miként mások azok az elvek is, amelyből a gyakorlatok épülnek. Ezt azért szeretném aláhúzni, mert sok minden elhangzott. És hadd tegyek hozzá még valamit. Bármelyikünk szocialista párti képviselő, közéleti ember vállalja mindazt, amit a múltban tett és képvisel. Nem hiszem, hogy 2005 elején azt kell bizonygatni, hogy ki mit tett ezért az országért. Ezt azért szeretném hangsúlyozni, mert sajnos ennek a társadalomnak, az embereknek egyik gyengesége, hogy nem egy erős oldaluk a múlttal való normális viszony, hogy a múltnak a kezelése. Ezért is lenne fontos ezt a kérdést lezárni. A másik, amit aláhúznék, azért 1989 őszén, amikor megállapodtak, hogy az átmenethez milyen feltételek, milyen törvények, stb. Szükségesek, akkor megállapodtak a résztvevők úgy az ellenzéki kerekasztalnál, mint más kétoldalú formában, a kormánnyal, azokra az intézkedésekre, amelyeket sürgősen meg kell hozni. Nem volt viszont arról szó, hogy mit kezdjünk az elszámoltatással, föl sem merült. Nem volt egyáltalán szó arról, hogy ez téma lehet, ez napirendre kerülhet a későbbiekbe, az első szabad demokratikus választásokat követően, mint ahogy nem volt szó 1989 végén a kárpótlási rendszer bevezetéséről sem. Tehát mindazok, akik részt vettek a rendszerváltás végigvitelébe, ezen elemek nélkül foglalkoztak az átmenet biztosításának legkülönbözőbb ügyeivel. Hozzá szeretném tenni rögtön, hogy az átalakulás Magyarországon nem forradalommal ment végbe. De két dolog biztos. Az egyik, hogy Magyarország ebben a közép-kelet-európai térségben úttörő szerepet töltett be. Itt jelentek meg először törvények a politikai és gazdasági vállalkozás szabadságáról, a többpártrendszerről, és több minden másról. És nem véletlen, hogy az utánunk jövő hatalom, kormány elismerte mindazoknak a tevékenységét, akik tettek azért, hogy Magyarország vér és vas nélkül jusson túl a rendszerváltáson. Ezt azért is tartom fontosnak, mert ma is időszerű. Nem egymás ellensége vagyunk, hanem egymás ellenfele vagy partnere. Sajnos nagyon megromlott a viszony az egyes politikai pártok képviselői között. És ez előbb vagy utóbb, de mindenképpen az országaink érdekeinek a rovására megy. Ezért is tartom fontosnak, hogy megegyezésre tudjunk jutni, visszatérve erre az ügyre, a napi rendi pontra, olyanokban, melyek biztosítják itt
az emberek zavartalan életét, egyfelől azoknak az embereknek, akik a mai világban nagyon sok megrázkódtatásért, nekünk dolgunk, parlamentnek, ezen belül a kormánynak, hogy megteremteni azokat a lehetőségeket, amelyek valamelyest biztosítani tudják a békés élést és a békés egymás mellett élést a különböző politikai erők között. Mindezeket az elemeket szíves figyelmükbe ajánlom képviselőtársaimnak, és javasolom azt is, hogy olyan döntést hozzunk, amely végérvényesen be tudja fejezni ezt a múltba merengést, amely be tudja fejezni mindazt, ami eddig közéletben, sajtóban és máshogy megjelent egyeseknek úgymond a felelősségéről. Egyformán vagyunk felelősek mindazért, ami ebben az országban történik, és olyan döntés szülessen az országgyűlésben, amely valóban mindenkinek az érdekeit képvisel. Köszönöm szépen!